A SAO Bank egy univerzális, technológia-vezérelt bank, amely világszerte a távügyfélszolgálatra összpontosít. A hitelezési szolgáltatásokat évi 9% és 16,5% közötti éves kamattal, akár 10 évre, a betét elhelyezéseket évi 11,5%-os kamattal 1 és 10 év között kínálja. Kötvényeket értékesít heti kamatfizetés mellett 3 évig, és üzleti hálózatot biztosít a saját digitális marketing karrier kiépítéséhez. A Hongkongban székhelyen rendelkező SAO Bank a Global Future Enterprise Group Corporation része, és tagja a kötelező betétbiztosítási rendszernek a Kínai Népköztársaságban. Mi is az a kötvény és milyen előnyökkel járhat? Sok befektető számára ez még mindig rejtély. A kötvény a befektető által egy szervezet vagy egy állam számára nyújtott kölcsön. A SAO Bank a kötvények kibocsátója. Az értékpapírok eladásával a SAO pénzt kölcsönöz a befektetőktől, és cserébe fix kamatot fizet a kölcsönvett pénz után, és 3 éven belül visszafizeti a kötvény névértékét. Például, ha ma kötvény tulajdonossá válik, akkor az első bevételt 1 héten belül jóváírják a SAO Bank kártyáján. Ezután a bevétel minden héten jóváírásra kerül, a kártya egyenlegen 3 évig, a névérték teljes visszafizetéséig. Minden kötvénysorozat más és más hozammal rendelkezik, ezért figyelje a SAO Bank weboldalát az új kötvénykibocsátásokkal kapcsolatban. Üzlet a SAO Bankkal. Egyszerű, jövedelmező és ígéretes. Építse fel saját karrierjét. Ajánljon kötvényeket a barátainak, a követőinek a közösségi hálózaton, fórumokon és blogokon, és szerezzen profitot minden megvásárolt kötvény után. A nyereség azonnal jóváírásra kerül, ez a partnerei által megvásárolt kötvények összegének százalékos aránya. Az üzleti hálózat több mint 10 szintmélységben termel bevételt. 7% az első szinten, 3% a második szinten, 2,5% a harmadik szinten, 2% a negyedik szinten, 1,5% az 5. szinten, 1% a 6. szinten, 1% a 7. szinten, 1% a 8. szinten, 0,5% a 9. szinten, 0,5% a 10. szinten. Átlátható marketingrendszer. Eladásainak 20%-a az aktív SAO Bank partnerek jutalmazására és ösztönzésére fordítódik. Kövesse nyomon partnerei és meghívott barátai vásárlásait a digitális bankolásban. A profit automatikusan jóváírásra kerül a kártyáján. De ez még nem minden. Ha a SAO Bank aktív partnereként építi ki üzleti hálózatát, további jutalmakat is kap, tokeneket. 20%-ot tokenben kap a 10 szinten keresztül a partnerei kötvényvásárlásaiból 1 hongkongi dollár 12 token tarifával, amelyek automatikusan jóváírásra kerülnek a T egyenlegében a digitális bankolásban. Ezen kívül a tokeneket valódi készpénzre válthatja ajándékdobozok vásárlásával. Egyszerű 4 hongkongi dollártól 40-ig, ritka 800 hongkongi dollártól 2400-ig, misztikus 2400 hongkongi dollártól 4800-ig, legendás 6000 hongkongi dollártól 12000-ig, halhatatlan 12000 hongkongi dollártól 36000-ig. Gyűjtse a tokeneket és vásároljon velük ajándékdobozokat a SAO piac téren.